Borzasztó a kaja a menzen, felség. Nem kaphatnánk valami mást? Az ki van zárva. Egyszerűen meg kell szokják a menüt. Pizzás tészta, kuvasz, papricsommal. Ez keserves koszt. Nem csinálhatunk egy lazanyát vérből. Lehet kérni még ocellotos menüt. Remélem minden éhező vendégemnek ízlett. Ez a jó macskaleves. Ja, de hogy nem azt tettünk, hanem paprikás varjút. Azt hiszem. Vagy zsemlelevest, szegfű. Ja nem, hát persze, már tudom. Ma vasárnap van. Ilyenkor mindig kutyát eszem. Ott a kutya. Honnan van a mosodgatyádból kivett pénz? Ki lett mosva? Drogkereskedő vagy? Én soha. Fogadjunk, hogy szívsz és dílerkedsz. Na jó. Komolyan? Én csak ugrattalak vele. Na jó van, hagyjál. De... Tudom, csak a baj van egy drogossal. Csezd meg! Ja, hétfőtől már szórjuk az anyagot. És ki a főnököd, és honnan jött? Dracula, Miami. Na most kattanok meg. Normális vagy, John? Az a fiú egy vámpír, és még nem is tudom, hogy mit lehetne elmondanunk erről. Lehetne pénz benne. Miért ne lehetne jó? Akkor üljél bele a szarba. Uram, meglett a joint. Zsír. Kösz, cső. Figyelj, majd később folytatjuk, jó? Mindig ez van, ha lejövünk a Balatonra. Na mindegy, játszunk egy kis kvízt. Az olyan jó esőben. Első kérdés. Hogy kell megvakarni egy lovat? Gyengén. És milyen irányból közelítsek, ha ölelni akarom? Jobbról. Vagy talán akkor még hátulról? Rossz válasz. Mindegy, hogy merről. Csak egyszerűen megölelem. Gyerünk, hadd halljam. Mi a helyes válasz? Egyszerűen csak megölelem. Következő kérdés. Hol a pénz? Hol a pénz? A Józsiéknál ott van. Újabb rossz válasz. Hiszen mindenki tudja, hogy hol van a pénz. Igaz, törpe? A jelmezbálon. Szólj, ha a mangusztátok a fejemen van. Ott van. Újabb találós kérdés érkezett a sárkányos nőtől. A helyes megfejtés jutalma egy adag sajt. És mi a kérdés? Melyik állat szereti leginkább a simogatást? Én tudom. Mondjad már. A gorilla. Nem, ez egy kis szőrös állat lesz. Gólya, lazac, méhecske, ilyesmi. Szabad? Itt van egy kis segítség is. Azt mondja, erdőben él és van, hogy fán kúszik. A farka hosszú és a füle az orrához ér. És bagolyszerű szeme van. Muflon. Ezt most miért mondja? Fogalmam sincsen. Egy maci. Ez mackó nem lehet, mert nyúl. Te mi vagy? Egy mirelit kutya? Egy picit meg vagy fagyva, de ne aggódj. Én majd megmelengedlek egy nyárson. Vagyis mint nyáron, olyan kellemes meleg lesz a tűzön. A tűznél? Hé, nem vagy benne? Hát ez szarügy. Na, mi legyen a következő? A vakkutya balladája. Nyomjad. Egy, két. Ő egy vakkutya volt, de a komondorunk most játszik a hóban, és várja a szalonnát, és húzza a lóbőrt. Jó ez a szag.
Milyen szag? Olyan fura. Síkosító és szamóca szirup. Vagy Rockford. Az mi? Egy sajtféle. A királynő kedvence. Azzal motiválja a sárkányait. Sanyi, gyere ide egy kicsit. Nézd már bele te is a tűzbe. Talán neked megmutatja az Istenünk, hogy hol találhatunk végre kaját. Mit látsz? Egy makkot. Tovább. 2 makkot. Hazudsz. Meg egy hering. És majonéz. És egy bazi nagy mell. Még több nagy mell. A legnagyobb mell. Ez milyen videót néz? Hello! Ez itt a Fogos Kérdés, egy Zombitól című játék. Kitalálod, hogy milyen akcentussal beszélek? Francia? Ha! Oké. Szép volt. Most egy új játékot fogunk játszani. Megyünk előre, aztán mikor azt mondom, hogy állj, akkor megállunk, és aki a legközelebb áll hozzám, azt megborotválom. Felség, ezt gondold meg. Jó, álljunk meg! Te álltál a legközelebb. Évek óta nő már ez a szakál. Szakál, mi? A férjemnek volt szakálla. Az a kevés szőr az orrod alatt még csak nem is egy bajusz. Ugye viccelsz? Ez egy bajusz. És egy dús szakál. Ez borostás. Ez már egy félbajusz. Nem nőtt le. Most utálhatsz, John. Te megborotválom az arcodat. Megborotválhatod, de akkor megnézem alaposabban a lábad. Nekem a lábam az mint egy fa, meg aztán a pasiknak büdös a lábuk. De a te lábadat megfogdosnám. Úgy értem, simogatnám. Ezt még gondoljuk át, jó? Oké. Ez meg mi? Csináltatok ide egy trónokharca társas játékot. Játszhatnánk úgy, hogyha te vezetsz, akkor kimaradsz és támadok. Nem, az csalás volna. Hová mész? Sem erre. Hát te aztán unalmas vagy. Nem is tudom, van-e még olyan unalmas dolog, mint te. Talán egy malac. Az ugyanolyan unalmas, de nálad még Joint Slow is érdekesebb. Vagy egy vombat. Jó, játszhatunk. Mit szólnál mondjuk egy kis Twisterhez? Az is egy jó játék. Ahhoz lenne kedved? Előbb mondok egy feladványt. Figyelj! Ki vagy te? Nem biztos, hogy értelek, ez most egy szóvicc? Vagy találós kérdés? Hát, igen. Akkor még mondj egy nehéz feladványt. Egy öregember, aki lépcsőzéskor mondja, hogy Ülni kell, mert fáj az ujjacskám. Nagyi? Nem nyert. Michelangelo egyik festménye. Ez hülye játék. Ne játszunk többet. nem igaz, te soha nem állsz le erről a kurva marihuánáról. Amíg jó ez nekem, addig veszem. Jó, de miért van már megint egy nyalókád? Mert a hév megállónál van egy ilyen kis faházikó. Ott árulják, és mindig elcsábulok. Mint a Vidám Parkban, ugye? Akkor is megmondtam, ha sok pénz van, lehet szórakozni. De ebből a kevésből hullámvasutazni, az felelőtlen biznisz.
Oké, hogy most van ez a kápszeres munkád. De főállásban is kevés a pénz, és nincs is nyugdíjunk. Hogyan fogunk megélni itt éjszakon? Jamaika az egy finom meleg hely. Lehet, hogy kéne egy vombat.